Szervusztok! Beérkezett egy nagyon érdekes kérdés hozzám, hogy ez az 5 elemtan hogy működik az Ayurvédában, hogy ez a föld, víz, tűz, levegő, éter, stb. Hát nagyon egyszerű, kedveskeim, ezek ugye energetikák is a szervezetünkben, hát ugye ezekből az elemekből áll össze a testünk. És hogyha azt gondoljuk, hogy most például jön a tavasz, van április közepe van, akkor ezeket nagyon könnyű pótolni. Igenis legyünk többet a szabad levegőn, ugye jön a levegő. Legyünk minél többet napfényben, már hogyha van napfény. Persze ígyunk sok folyadékat, hogy elindul a tavaszi méregtelenítés. És egyébként a földelem is teljesen könnyen beiktatható, mert hogy igenis, hogyha városlakók vagyunk, akkor is menjünk ki a parkba, vegyük le a cipőnket, vegyük le az okniainkat, és mászkáljunk a fűbe, hogy tudjuk egy kicsit földelni a szervezetünket. Szóval innentől kezdve a komplett energetikát be lehet hozni, felújítani a szervezetünket, csak legyünk minél többet kint a szabadban. Omtatszat!